Magyar Kultúra Napja. A himnusz születésnapján Álmosdon és Nagyváradon jártunk. Több generáció a gazdaságban. A Sárét udvari Lendvai családban öröklődik a föld és a jószágok szeretete. Borjak és bárányok sorra születnek a kisállatok a Hortobágyon. Köszöntöm Önöket! A megyei tükörödását látják. Hajdú-Bihar megye legfontosabb eseményeivel jelentkezünk. Már is mondom a részleteket. Január 22-én ünnepeltük a Magyar Kultúra Napját. 1823-ban Kölcsey ezen a napon tisztázta le a himnusz kéziratát. A költő életében fontos helyszín volt Álmosd is. A Magyar Kultúra Napján stábunk az ország egyetlen fennmaradt Kölcsey kúriájába látogatott el. Fehér falu, náttetejű ház. Az álmosdi Kölcsey kúria mai szemmel inkább kicsinek számít, mégis egy költő óriás töltötte itt gyermekkorát. Minden tárgy Kölcseyről mesél, és van olyan is, amely titkokat rejt. Ezt a kis fali szekretet, vagy leveles ládát szeretném megmutatni, amely több kis retesz található ebben a kis alkalmatosságban, amelyek további reteszeket tartalmaznak, tehát még a fiók is tartalmaz még egy reteszt, amelyben további kis értékeket, vagy olyan szem elől eltüntetendő dolgot tettek, amit nem szerettek volna se a gyerekek, esetleg se a látogatók számára láttatni. És itt van az a bizonyos kemence, amelybe a fekete himlőt kapott kis Kölcseyt betették. Itt pattant szikra a jobb szemébe, így vesztette el fél szemére a látását, bár a festményeken ezt nem mindig jól ábrázolják. Mellettem látható Kölcsey olajfestményen nem az eredeti ábrázolás látható, ugyanis itt nem a megfelelő szemet ábrázolják, ugyanis a jobb szemét vesztette el, és a másik képen látható, bár ez korábbi, vagy újabb festmény, itt viszont már a megfelelő elvesztett szemet ábrázolják a festményen. Kölcsey hatnapos korától egészen 1815-ig élt Álmosdon. Az csak a véletlennek vagy a régi szokásoknak köszönhető, hogy nem az az épület volt a szülőháza, hanem anyai nagyszülei Sződ Demeteri otthona. Az édesanyja szeretett volna hazalátogatni a szülői házba, és ennek a véletlennek köszönhető többek között, hogy ott született meg. Illetve van egy elképzelés, miszerint az édesanyja szerette volna az első gyermeket szokás szerint a szülői házban megszülni. A megyei közművelődési dolgozók hagyományosan Álmosdon emlékeznek a Magyar Kultúra Napjára. Ahogy a szervezők mondják, itt valóban átélhetik Kölcsey szellemiségét. A Hajdú-Bihar megyében élő kultúrával foglalkozó szakemberek számára kiemelten fontos ez az alkalom, a Magyar Kultúra Napja. Olyan dolog, amit itt kell megünnepelnünk Kölcsey lakóházában. A hely kötelez bennünket arra, hogy az örökséggel, az értékkel és a közösséggel együtt foglalkozzunk. Remek példa ez a mai alkalom is, hiszen itt 6-7 közösség helyezett el koszorút, olyan közösségek, amelyek a megyében a kultúrával, a közművelődéssel, a hagyományokkal és az identitással foglalkozva teszik szebbé mindenkinek a hétköznapjait. Akit érdekel a himnusz költőjének gyermek és fiatalkora, érdemes felkeresnie a kis határmenti települést. Az Álmosdi Kölcsey ház ugyanis még sok titkot rejt a látogatók számára. Ahol magyar közösség van, fontos a Magyar Kultúra Napja. Ez bizonyítja, hogy Nagyvárad, Debrecen, Berettyóújfalu és Margitta évek óta együtt ünnepel. Az idei közös gálaestet a Nagyváradi Színházban rendezték, megmutatva, hogy himnuszunk költőjének emlékezete valóban határtalan. Forgó színpad, korszerű fény és hangtechnika, gépesített zsinórpadlás. Ilyen modern műszaki feltételek mellett játszhat ezentúl a magyar és a román társulat a Nagyváradi Állami Színházban. Tavaly decemberre lett kész a nagy színpad, újdonságait a Sibyl című produkció kapcsán élvezhette ki igazán a közönség január 22-én a Magyar Kultúra Napján.
A premiért díjátadó előzte meg. Ezen a napon ismerik el azokat, akik sokat tesznek Nagyvárad kulturális életének fejlődéséért. Színházi dolgozókat, írókat, zenészt és tanítót is kitüntetett Papp László Debrecen polgármestere és Cseke Attila szenátor, az RMDS Bihar megyei elnöke. Utóbbi ünnepi beszédében kiemelte, akinek fontos nemzete és annak kultúrája, minden nap meg kell mérettetni magát, bárhol is él magyarként a világban. Nekünk, erdélyi, parciumi, bihari, nagyváradi magyaroknak, kik a történelem kegyetlen fintora által anyaországon kívülre kerültünk, de maradtunk elődeink szülőföldjén, nap mint nap meg kell vívnunk csatáinkat abban a közegben, ahol nemhogy az adott szó, de az írásos egyesség sem számít. Hiszen természetellenes egyszerűséggel lehet egyeseknek mást mondani ma, és cselekedni holnap. A határon túli politikus hozzátette, magyar kultúránk az egyik fő megtartó erőnk, az egyén és a közösség értéke is egyben. Kultúránk amilyen szétágazó, annyira mélyből fakad. Évszázadok folyamán született, alakult, épült és terebélyesedett. Szívünkben, lelkünkben van, ott őrizzük, hiszen mi is így kaptuk elődeinktől. Feladatunk tehát az, hogy gazdagabban, bőségesebben adjuk át az utánunk jövő nemzedékeknek. A Magyar Kultúra Napját a két testvérváros, Nagyvárad és Debrecen közösen ünnepelte. Papp László polgármester beszédében felidézte a Szigligeti Színház színpadkorszerűsítését a debreceni Latinovics Színház befejezése követi. A közös színház fejlesztés reményei szerint a határmenti térség összehangolt fejlődésének az első lépése. Ebben az évben elkezdjük a debreceni Latinovics Színház, mint kulturális bölcső belsőépítészeti kialakítását. Ez az intézmény terveink szerint városaink, valamint Magyarország és Erdély, Magyarország és a Partium között a legfontosabb kulturális összekötő elem lesz, melynek segítségével erősíthetjük a határ két oldalán élők közötti összetartozást. A polgármester azt is hangsúlyozta, a történelem nem ért véget 1920. június 4-én, a magyar nemzet nem veszett el. Sőt, ma újra ereje teljében van, és egyre fontosabb szerepet tölt be európai életében. Cselekedjünk közösen, és dolgozzunk azon, hogy Európa legsikeresebb régiói közé emeljük térségünket, benne Nagyváradot, Debrecent, Partiumot és Hajdú-Bihar megyét. Ebben a munkában számítunk az együttműködésre, számítunk különösen Nagyváradra és az itt élő magyarságra. A gála estén részt vett Halász János és a Fidesz-KDNP országgyűlési képviselője, a Városok Falvak Szövetségének elnöke szerint a kultúra az egyik legfontosabb erőforrásunk, ezért annak finanszírozása kiemelt terület. Nem terhet jelent Magyarország kormánya számára, hanem felelős és elkötelezett döntéseket. Olyan döntéseket, mint például a határon túli magyarság támogatásrendszere. Mert valljuk, hogy a kulturális örökségünk, illetve a kulturális közösségünk megerősítése egyet jelent a nemzetépítésével. Az ünnepség végén kihirdették a Himnusz Klub, vagyis a nagyváradi magyar iskolákat segítő pályázat eredményeit is. Az általános iskolák közül Debrecen város külön díját a Dimitri Kantemir általános iskola, a középiskolák közül a Szent László római katolikus teológiai líceum csapata vehette át. Idén lenne 92 éves Hódos Imre. Az olimpikon birkózó emlékét gondosan őrzik szülővárosában, Hajdúnánáson. Eddig egy utca viselte a nevét, mostantól a város új sport és rendezvénycsarnoka is. Kötözfogásra a Klécsúl csoportjában Hódos Imre utolsó mérkőzését hívja a gyors, kemény, nagy technikájú, sokat támadó szovjet versenyzővel Terjánnal szemben. Magyar fiú vezet csoportjában, hogy előnyét megtartsa, csak arra kell ügyelnie, hogy ne szenvedjen pusverséget. Hódos Imre igen ügyesen versen. Okosan védekezik Terján megújuló támadásaival szemben. Ennek eredményeként sikerül megőriznie vezető helyét. Hódos Imre olimpiai bajnok.
Az 1952-es Helsinki olimpián aratott győzelmével írta be örökre a nevét a magyar sporttörténetbe, Hódos Imre. Az érem azért csillogott különösen szépen, mert ez volt Magyarország 50. olimpiai aranya. Hódos Imre sportpályafutását Debrecenben kezdte, de mindig ragaszkodott szülővárosához, Hajdúnánáshoz. Ahogy a település is büszke az olimpikonra, amely legújabb jele, hogy mellszobrot kapott a sportoló. Ez szeretetet jelent, itt árad a felé a szeretet, ez nagyon-nagyon jó érzés. És nagyon régen elindult, 2006-ban, és most én a csúcson érzem ezt az egész városi szeretetet, kapcsolatot. Nagyon jó érzés, hogy megvett ez a csarnok, és szeretik a birkozást, mert Debrecenben nem igazán látom. Ott minden elsorvadt, ami ezzel kapcsolatos, talán még az emlékéből is jócskán kopott. 92 éves lenne. Hódos Imre szobra ugyanis a róla elnevezett vadonatúj sportcsarnok előtt kapott helyet. Erre a fejlesztésre évek óta vártak a nánásiak. Nagyon fontos a város életében, hiszen a mindennapi testneveléshez talán ez a csarnok lesz, amikor azt tudjuk mondani, hogy jelentős mértékben tudunk lépni, tudjuk biztosítani a feltételeket. Nagyságrendileg egy olyan nettó 900 millió forintba került a csarnok, és ez nagy részben társasági nyerességadóból készült maga a csarnok, hiszen ezt a csarnokot nem a város, hanem a Női Kézilabda Sportegyesület építette, és természetesen az önkormányzat támogatása, mi egy telket adtunk ehhez, és 50 millió forint készpénzt. Most tulajdonképpen a működtetését pedig a város vállalja, ez azt jelenti, hogy van egy együttműködési megállapodásunk, és a következő 15 évre vállaltuk ennek a csarnoknak a működtetését. Az átadón a 2022-es férfi kézilabda EB kormánybiztosa azt mondta, a sportág utánpótlásának egyik fellegvára lehet Hajdúnánás. Nagyon örülünk annak, hogy mind az államnak, mind pedig az önkormányzatnak, illetve a kézilabda szövetségnek köszönhetően ez a közel 600 férőhelyes, nagyságrendileg 1 milliárd forintban megépülő csarnok gazdagítja a továbbiakban Kelet-Magyarországnak, illetve magának a kézilabda sportágnak a társadalmát. Nagyon büszkék vagyunk Hajdúnánásra, hiszen amióta elkezdődött itt a munka, és hát régóta kézilabda zajlik már Hajdúnánáson, az elmúlt 5 évben, hogy csak az elmúlt 5 évet nézem, megduplázódott az itt sportoló kézilabdásoknak a száma. Továbbra is szeretnénk támogatni Magyarországon a kézilabda sportág létesítmény fejlesztéseit. Ez is mutatkozik abban, hogy nem csak a csarnok épült meg az elmúlt időszakban, hanem egy kültéri pálya is épült itt szemben az iskolának az udvarán, illetőlegesen tavasszal kezdődhet el a strand területén 3 strand kézilabda pályának is a megépítése. A csak nem 600 férőhelyes új létesítmény nem csak a sportolóknak ad otthont, de nagyobb városi rendezvényeket is tartanak majd a hajdúnánási Hódos Imre sportcsarnokban. A nélkülözőknek nem csak karácsonykor van szükségük segítségre. Komádiban ezért tartottak melegétel és ruhaosztást az Újházi Római Katolikus Plébánia és a Hajdú-Bihar megyei Élelmiszerbank összefogásából. Igen, 3 felnőtt, 3 gyerek. Nem külön vannak, megiratták a jegyüket. Több tucat tartós élelmiszercsomag és 550 adag melegétel is gazdára talált Komádiban a Hajdú-Bihar megyei Élelmiszerbank és az Újírázi Római Katolikus Plébánia közös ételosztásán. Az együttműködést most hagyományteremtő szándékkal indították el, annak érdekében, hogy a nélkülöző családokon és a magányos időseken segítsenek. Nagyon pici volt mindig a kereset, és elfogadtam az ilyen segítségeket. Hát bármit, ha egy kiflit, az is. Ugyanúgy, mint a bárki, aki ilyesmire rá van utalva vagy szorulva. A csomagokba a tartós élelmiszer mellé számos pékáru is került. Hogy ki a szegény, ez megint egy kérdés, mert a szegénység az mindig szemérmes. De így a közösség megszólított 450 embert, egyébként 1800 olyan ember van itt, aki rászorul, és hát neki osztuk tulajdonképpen lassan 2 éve, vagy több mint 2 éve, és most ez a közösségi találkozás, ez ilyen első alkalom az Élelmiszerbank részéről. A megyei Élelmiszerbank 34 szervezettel dolgozik együtt. A karitatív testületeken keresztül tavaly mintegy 18 000 rászorulónak segítettek Hajdú-Biharban.
tartós élelmiszert osztunk, hát nagyon sok helyen, tehát Nádudvartól, Hajdúhatházig, Hajdúsámsomba, Vámospércsen, Váncsodon, tehát igyekszünk a hátrányos helyzetű településeket megkeresni, ott keresünk olyan szervezetet, aki tud segíteni a szállításban és egyáltalán a kiosztásban. Egyszer majd véget ér, mint meg annyi rég, de addig még az élet folyton rólunk mesél. A csomagok mellé élmény is járt, hiszen az adományosztásban a Kovaszki meg a Vega zenekar frontemberei is besegítettek. Nyilván az ember annak örülne a legjobban, hogyha ilyesmire nem is kellene sort keríteni. Mert ez azt jelenteni, hogy kiegyensúlyozott családban élnek a gyerekek, egyáltalán családban élnek a gyerekek. De ha már ilyesmire szükség van, akkor segíteni fontos, és egyébként örömet ad oda-vissza. Az együttes tagjai kiemelt figyelmet fordítanak a segítségnyújtásra. Két szervezetet szoktunk támogatni, általában nyilván ugye karácsonykor, meg Mikuláskor van egy gyerekotthon, amit szoktunk, van egy iskola délegyházan, amit szoktunk támogatni. A zenész fiúk úgy nyilatkoztak, bár nem tudnak mindenhol ott lenni, az adakozás és a jótékonykodás szellemiségét szeretnék minél szélesebb körben elterjeszteni. Ma Magyarországon Kovaszki meg a Vega zenekar rengeteg ember, ezt hál' Istennek el tud jutni, és van nagyon széles körű a közönségünk, vagy a rajongó táborunk. Három éves kortól akár 78 éves korú hölgyeket és urakat is láttunk már koncerten, úgy gondolom, hogy ilyen szempontból bízunk benne, hogy tudunk ebbe segíteni, és akár egyre jobban tud ez működni ebbe az országban. Az együttes tagjai nemrég Debrecenben is jártak. A DVSC ultráival jótékonysági foci meccsen gyűjtöttek össze több mint 1.300.000 forint értékű adományt, amellyel a debreceni tanyavilágban élő gyerekeket támogatták. Adásunkban már ellátogattunk a határ túloldalára, most ismét egy kicsit távolabb kalandozunk. A Hortobágyi Nemzeti Park igazgatósága ugyanis a túr mentén lévő élőhelyek, növény- és állatfajok megismertetését tűzte ki célul a magyar és a román szakaszon is. A Túra Tisza egyik mellékfolyója. Magyarországon és Romániában egyaránt van szakasza. Ezért a Hortobágyi Nemzeti Park igazgatósága egy úgynevezett Rohu Interreg pályázat keretében fejleszti a folyó mentén fekvő védett területek közös természetvédelmi kezelését és infrastruktúráját. A határ mindkét oldalán a kutatók hasonló módszertan szerint végzik a felméréseket. Ennek az a rendkívül nagy előnye, hogy azok az adatok, amelyek képződnek, ezek jó elemezhető, jó összehasonlítható adatokat szolgáltatnak majd a természetvédelmi kezelő számára, és ezek az adatok fogják azt biztosítani, hogy olyan kezelési tervek, olyan aktualizált kezelési tervek készüljenek, amelyek a élőhelyek és fajok hosszú távú fenntartását, fennmaradását biztosítani tudják. A pályázatnak köszönhetően a túrhoz kapcsolódó fajokat és élőhelyeket egyaránt vizsgálhatják a szakemberek. A hüllőkön, vidrákon, halakon kívül a vízi makroszkópos gerinctelenek és a szárazföldi gerinctelenek is a figyelem középpontjába kerülnek. A kutatók részeredményekkel is büszkélkedhetnek. Halak esetében 30 fajt mutattak ki a kutatók a víztérből. Voltak olyan fajok, amelyek eddig nem voltak a látóterünkben, nem tapasztaltuk a jelenlétüket a túr folyó esetében, ilyen például a balkáni csík és a kövicsík. Mind a kettő védett faj, és nagyon érdekes a megjelenésük itt a túr mentén. És van olyan is, aminek annyira már nem örülünk, a fekete törpeharcsa, mint invazív faj megjelenése eddig nem volt bizonyított, most a pályázat keretében a felmérések során ő is előkerült. A Hortobágyi Nemzeti Park igazgatóságának kezelésében lévő mintegy 100 éves erdőben több denevér adót helyeztek ki. Ez is egy a fejlesztések közül. Mivel a túr mentén ezek az állatok nagy számban fordulnak elő, külön kutatási programot is terveztek rájuk. Ennek egyik eredménye ez a denevér falat Szigindányádi Kölcsei Kende kastély kertjében. A denevérek egyébként nagyon hasznosak, rovarokkal táplálkoznak, tehát nagyon sok olyan kártékony, az ember számára kevésbé szeretett rovart fogyasztanak, amivel konkrét hasznot hajtanak, és ez az elfogyasztott rovar mennyiség, ez tetemes. Úgyhogy ilyen szempontból egy közvetlen haszon az, hogy ők itt körülöttünk élnek. Ezért fontos, hogy a gyerekek is megismerjék őket. A hazai denevérfajok kivétel nélkül védettek. Vannak azonban olyan veszélyeztető tényezők, amelyek az egyedszám csökkenését okozhatják.
Gyerekeknek nincs más feladatuk, mint körbeforgatni ezt a táblát. Itt a ragadozókról tartalmaz információt, a rövid szöveges leírásot, pedig lehet látni a képet is. Nyest, nyúszt, gyöngybagoly. A pályázattal a Hortobágyi Nemzeti Park Igazgatóság és az Erdélyi Kárpát Egyesület szatmárnémeti szakemberei a túr mentén elhelyezkedő, még természetes élőhelyek és ritka veszélyeztetett fajok feltérképezését, megóvását, valamint széles körű megismertetését tűzték ki feladatul. A Sárét udvariban élő 4 gyerekes Lendvai családban mindent megtesznek a generációváltás sikeréért az agráriumban. Hogyan? Kiderül Mesterségem címere sorozatunkból. A Lendvai család tanyáján 150 tejelő tehén és csaknem 200 kisebb-nagyobb borjú él. Ide tartanak éppen a Csabák, vagyis idősebb és ifjabb Lendvai Csaba. Apa és fia folyamatosan szemmel tartja a jószágokat. Arra vigyázzatok majd, hogy maga a takarmánynak a szecskázottsága, tehát a szecska méretek nagyobb, ez kisebb. Igen. 3-5 centi. Az édesapa büszke a gazdaságra, amelyet feleségével felépített, de még büszkébb fiaira. Nagyon örülök, hogy 4 fiammal élünk együtt még, és 27 évesek az ikrek, 22 éves a következő hunor, és 17 éves Levike. És elmondásuk alapján mindannyian szeretnének a vállalkozásba dolgozni, de ténylegesen az ikrek dolgoznak még. Gergő a tejfeldolgozás területén, és Csaba fiam pedig a állattenyésztésben, illetve a növénytermesztésben segíti munkánkat. És egy picit, igen, terelgettem őket szándékosan. Csaba, a legidősebb fiú, igaz csak 3 perccel előzte meg öccsét, az állatokat gyermekkora óta szereti. Még általános iskolások voltunk, mikor elkezdtünk itt dolgozni nyári szünetben, hogy egy picit belelássunk a dolgokba, részt vegyünk a mindennapi munkákba, állatok etetése, gondozása. Jó volt minden nyáron alkalommal kijönni ide állatok körül tevékenykedni. Ez már a Tejmalom, Gergő a másodszülött lendvai fiú birodalma. Nevét onnan kapta, hogy egy több mint 100 éves malomból alakították ki az üzemet. A tanyáról ide kerül a tej, amiből készítenek kézműves joghurtot, kakaót, vajat és sajtot. Gergő ez utóbbira a legbüszkébb. A sajtnál gyakorlatilag számtalan variáció van, ahogy lehet játszani, míg a többinél viszonylag korlátozottak a lehetőségek, sajtnál korlátlan lehetőségek vannak. Ha már tejmalom, készül itt malomkősajt is. Egy nagy kerek sajt, aminek a közepe lyukas. Édesapám találta ki ezt a sajtot, és én próbálom tökéletesíteni. Újabb helyszín az iroda, amely hajnalbirodalma. Az édesanyja innen irányítja a családot is. Ebben sokat segít, hogy Hajnal eredeti végzettsége pedagógus. Én azt mondtam nekik, hogy nem kötelező a családi vállalkozásban maradni. Nyilván, hogyha az ember felépít egy ilyen vállalkozást, és még épülőben van, akkor örül, hogyha van, aki tovább vigye, de hogyha ők máshol találnák meg a boldogulásukat és az életüket, akkor azt is el kellene fogadni, a sikerüknek, boldogságuknak körül egy szülő. A lendvai fiúk jól érzik magukat otthon. Ezt mutatja, hogy a még egyetemista, nemzetközi gazdálkodást tanuló hunor is azt tervezi, némi tapasztalatszerzés után ő is Sárét udvariban marad. Amit a szüleink az évek alatt felépítettek, az pozitív példa volt előttünk, és érdekelés szerintem mind a négyünk nevében beszéltek, hogy egy nagyon szép jövőt megalapoztak nekünk, és mindannyiunk megtalálja benne a helyét. A lendvai család mindig szakít időt arra, hogy összeüljenek. Ilyenkor mindenki elmondhatja, mi foglalkoztatja. A legkisebb fiú, Levente, most igazoltan van távol. Ebben a tanévben az Egyesült Államokban tanul. A család nagyon összetartó, a közös munka mellett a közös programok is fontosak számukra, mert ahogy mondják, együtt lenni jó. És persze mind a 4 fiúnak van ötlete már most is arra, hogyan fejlesztetik majd tovább a tejmalmot és a tanyát, megmutatva, hogy a vidéki életnek vannak szépségei és lehetőségei.
Az élet télen sem áll meg a Hortobágyi pusztában. Ilyenkor az új jövevényekkel rengeteg dolguk van a pásztoroknak. Van olyan téli szállás, ahol a nem szürke szürke marhaborjak, máshol a racka bárányok gondozása jelenti ezekben a hetekben a legtöbb munkát. György egykor Debrecen legnagyobb ménesének legelőhelye volt, ma a szürke marhák egyik téli szállása. De fogalmazhatunk úgy is, hogy az egyik bölcsőde. A valóban szürke felnőtt jószágok között egyre több pirók színű borjú ugrándozik. A szürke marha ridegtartású jószág, de azért fogalmazzunk így, a szülőszobában ők is igénylik a gondoskodást. Vagyis a gulyásoknak a téli időszakban is van dolguk. Egy picit több, ugye, mint a legeltetésnél, mert az etetés reggel elkezdődik, ugye meg inkább a legfontosabb, ugye, hogy már ahogy nyílik az idő, egy kicsit, amikor lehet már látni, akkor megy az ember közé, felírja, hogy ki született, mi született, milyen nemű, minden adatot, amit csak megfelelőképpen össze lehet gyűjteni, azt összegyűjtjük, és ennek megfelelően utána ellássuk a jószágot, ugye etetés, itatás, és akkor délután megjönnek ezek a kezelések, ami fontos ahhoz, hogy a borjú egészséges legyen. Van itt az állományban megfelelően, ugye most is 200 darab a tehén, és ebből most is van 20 darab olyan üszely, ami még neki első borja lesz. Ezekre különlegesen oda kell figyelni, mert ugye ez a, ha véletlenül egy kicsit nem, ha nincs rá úgy odafigyelve, akkor ő ezt a bornyú nevelést ezt még él végig kíséri. Úgyhogy ha az első ellés az sikeres, már pedig azon vagyunk mindig rajta, akkor ez hosszú távon ez sokkal könnyebb majd elletni őket. Úgyhogy nekik még meg kell szokniuk azt, hogy ugye az övé a borjú, és akkor ő neki még tessékelni kell utána, ha megy enni, inni, hogy az hozzátartozik, és ezek azok a gondok, vagy ezek azok a foglalatottságok, amivel az emberek inkább foglalkoznak jobban. A szürke marháknál decemberben kezdődött az ellési időszak. A remények szerint tavaszra 1000 aprósággal gyarapodik a Hortobágyi Nonprofit Kft. Állománya. Minden magyar tudja azt. Nem is elcsépett ez a frázis, hanem ez egy élő, valós frázis, hogy azért magyarságunk egyik szimbóluma a magyar szürke szarvasmarha. Nemrég majdnem eltűnt ez a csodálatos állat egész országból. Itt Hortobágyon dr. Bodó Imre professzor segítségével mentették meg ezt a fantasztikus fajtát. Azt gondolom, hogy az egyik legalapvetőbb feladatunk az, hogy ezt a csodálatos állatot fönntartsuk, a tenyésztés minőségben mindig előrelépjünk. Ehhez óriási segítséget ad nekünk a Magyar Szürke Marha Szarvas Marhát Tenyésztők Egyesülete. Így közösen dolgozunk Hortobágyon, és hát azt gondolom, hogy látszódik is az eredmény, mögöttünk csodálatos szép borjak, és az édesanyjuk szállalgatnak takarmányból. Ez pedig már a Mátai puszta. A fekete és fehér rackák körül is egyre több a bárány. Az ellési időszak itt még hetekig eltart. A szülőszoba az ellés az január 6-án kezdődött meg, és azóta folyamatosan elletünk. 450 kis darab bárányunk született itt Mátán, még várunk, hogy 200-250-et. Sok munka van egyébként a kis bárányokkal, vagy az anya igényel ilyenkor több gondoskodást? Inkább a bárányok igényelnek több odafigyelést, hogy tudjanak szopni eleget az anyagtól. Olyankor oda kell figyelni az első 2-3 nap nagyon a kis bárányokra, hogy fogott-e tejet magának, szopik-e rendesen, de hát ezt a kollégáim meg én is ezeket már megoldjuk kell. A racka törzsállomány is jelentősen gyarapodik ezen a télen, a remények szerint legalább 1000 báránnyal. Ez a juhfajta még a honfoglaló magyarokkal érkezett a Kárpát-medencébe. Ezeknél a jószágoknál a legfontosabb a génállomány megőrzése. Már csak azért is, mert ez az őshonos jószág is majdnem eltűnt a múlt században.
Behozták a nagyobb termelésre képes merinókat, és hát a gazdák nyilván több pénzhez tudtak jutni azáltal, hogy ezt a fajtát tartották. A rackák szerelmesei azonban nem mondtak le erről a nagyon szép, eleven és erős fajtáról, aminek azért elmondhatjuk, hogy azért is van szerencség, hogy megőrizték, mert egy nagyon finom húsú állatról beszélünk. Általában azok az emberek is örömmel és szeretettel fogyasztják a rackát, akik az egyéb juhúst nem szívesen fogyasztják. A borjak és a bárányok a következő hetekben a téli szállásokon az anyjuk mellett erősödnek. Szent György nap környékén, vagyis áprilisban pedig várja az apróságokat a nagy kaland, amikor a kis jószágokat is kihajtják a gulyával, illetve a nyájjal a szabad legelőkre. A megyei tükör adását látták. Új műsorral legközelebb két hét múlva jelentkezünk. Tartsanak akkor is velünk, viszontlátásra!